all activity which we started here in Slovakia about water retention measures and restoring the damaged landscape. Tehát most egy kicsit összefoglalja ezt a mai napot a vízvisszatartás és a táj gazdálkodásnak az összhangját. This process is quite long, about 30 years. Tehát ez a folyamat egy 30 éve tartó folyamat. And just now we are involved in different research projects in European communities. És most bekapcsolódtak különböző európai kutatási programokba is. But 30 years ago was this conflict growing around this building of water reservoir in Tanulmányút, where the was. Hát ezt ma hallottuk, hogy 30 évvel ezelőtt kezdődött ez a konfliktus a Ticsi-pataki tározó kapcsán. And we find some quite interesting link to why it is extremely important to restoring of landscape for sustainability for the future. És akkor megértették, hogy mennyire fontos, hogy fenntartható módon, jövőre nézve fenntartható módon kezeljék ezt a tájat. One is the research project is about Dahlia, which we have responsible for to make research about impact from water retention measure for positive change of hydrology. Tehát ez a kutatási projekt, ez a pozitív hidrológiai folyamatok pozitív megközelítéséről szól. And creation water sources. És a vízforrásoknak a kreálása, vagy vízforrásoknak a fenntartása. Second project is about land for climate issue, which is mean to how to manage of landscape for better condition and climate resilience. Tehát a másik projekt az a klímáról szól, klíma problémáról, és arról, hogy lehet úgy a tájban gazdálkodni, hogy a klímaváltozáshoz alkalmazkodó gazdálkodás legyen, reziliens gazdálkodás legyen. Yeah, and it's just now I very briefly about history, what was happened, what we have results, and this is the first project which we starting to implement was new alternative solution from Kiki-patok. Tehát nagyon röviden most a történetet elmondja, ez az első megközelítés, az első projekt a kék alternatíva a Ticsi-pataknak, itten látjátok ezeket a munkákat. And this is the first picture from 1995, how is change of the building of check dams, and this is about result. Everything is green and here is flowing water. Tehát látjuk, hogy ott az első képeken ezeket a kis fenékküszöböket megcsinálták 95-ben. Az alsó képen látszik, hogy néznek ki most, tehát működik a rendszer, nem kell semmit csinálni, zöld, és önmagát fenntartják. We are here, Košice is here and you are somewhere here. Tehát mutatja, hogy hol vagyunk. Mi most ott vagyunk, hol van Kassa, és ott megmutatta, hogy mi honnan jövünk. Whole idea is about how to restore of nature or better condition of water. Tehát az egész történet arról szól, hogy hogy lehet a tájat a jobb vízgazdálkodás szempontjából kialakítani. And it's the result from this massive activity for helping for citizens was stopped to build water reservoir, but this water authority is still trying to open this door for building and invest money from public to building water reservoir in Kiki-patok. Tehát úgy mondjuk, hogy sikeres volt megállítani ezt a ennek a gátnak és ennek a tározónak az építését, de sajnos a hatóságok most is próbálkoznak ezzel.
And it's after that we developed this different activity for regional sustainable development, helping for people, building capacity for communication, and to building space for new reality, sustainable development. Tehát a projekt során az emberekkel kommunikáltak, kialakították a kommunikációs stratégiáikat, és végül is a végső cél az volt, hogy ebben az új valóságban, a fenntartható fejlődés irányába menő új helyzetben, új valóságban ebbe az embereket be tudják vonni. And this is project from Košice, which if you will be like, we can to go in Saturday morning in different free places and look about this how was damaged landscape and was building water retention measures, and this is the our result. Tehát ott Kassán láthatjuk, hogyha szombat délelőtt arra fogunk menni, hogy milyen erodált területek voltak, és hogy próbálták ezt megoldani, vízvisszatartással, és hogy ma hogy néz ki. And it's not just planting of grass, but it's only planting of rainwater. Tehát nem ültettek oda semmilyen füvet, hanem csak a víz oda ment, és a fű az magától. And it's this place just now in hot summer time, temperature is lower than 30 degrees Celsius like parking. Tehát ilyen szempontból is hatékony, hogy nyáron 30 fokos mellékben is sokkal alacsonyabb a hőmérséklet. And with this result, why we starting to debate about water and climate recovery, because by water, because it's water is phenomenal for thermoregulation of the system. Tehát miért kezdték ezt a tárgyalást, ezt a vitát a vízről? Azért, mert a víz az fantasztikus a hőmérséklet szabályozás szempontjából is. And this is tomorrow we will go here on the Haitatras, this water forest in my NGO is developed, and we had a sponsor of Slovak Saving Bank, and we created a lot of barriers to stop the run of rainwater after windstorm. It was completely damaged in the result windstorm, and this is after building of these check dams directly on the slope, and we are planting trees, and this is the result. After, tehát az ők szervezetük, a víz és az ember szervezet egy vihar után, ami látszik, hogy milyen károkat okozott, ezeket a munkálatokat végezte. Látszik, hogy ott fákat is ültettek, és ez az eredmény. And this is extremely important. How is water helping for very fast regeneration of landscape, for quality of not only land but ecosystem, biodiversity, thermoregulation, and growing of trees. Tehát ide látjuk, hogy ez egy komplex eredmény, és hogy itt a biológiai sokféleség, a klíma szabályozás, hőmérséklet szabályozás, az mind szerepet játszik. On these different concrete solutions, we starting to grow this whole concept about new water paradigm, because we find that it is every drop of water which are staying on the ecosystem brings new life. Tehát innen indul ez az egész új vízparadigma, mert rájöttek, hogy ahol víz van, ott az élet megjelenik. And it's 2007, 15 years
mostly 50, more than 50 years ago, we brought this new water paradigm, water for recovery of the climate. And last week I was in France and to around presenting of French version of new water paradigm for French society. Tehát a múlt héten volt Franciaországban, ahol bemutatta a franciára fordított kiadását ennek a új vízparadigmának. And this three main points which we forgot, because water which is follow down from sky is not waste, it is gift from God. Tehát a felhőkből, az égből jövő eső az nem pazarlás, az nem hulladék, hanem az Isten ajándéka. Which means it is rainwater is really not waste, but system which we developed after industry revolution to still thinking when rainwater is waste needs to be quickly removed from our space. Tehát az eső az tényleg nem számít szemétnek, csak sajnos az ipari forradalom utáni időszakban úgy kezeljük, mint a szemétben, és minden hamarabb meg akarunk szabadulni tőle. And this water which are follow down from sky, if not filtrate to soil but run away, it is lost water from small water cycles. And in school we educate that it is water is renewable energy on the system, but it is not true. It is true only in case that every ecosystem is still healthy. Tehát az a víz, amit elvezetünk, az kiesik a kis vízciklusból. Tehát ilyenként az iskolában, hogy tanulni nem működik, mert ez a víz elvesz a... We had a lot of media campaign and to educate people around this. We had in 2010 three historical floods, and it's with all Slovakia is smaller country like yours. Was about 700 million euros of damage after flooding. Tehát 2010-ben, amikor ezek a nagy árvizek voltak, akkor Szlovákia kisebb ország, mint Románia, de ebben az országban is 700 millió euró kár keletkezett. And this is about quality of space, landscape, how it's very fast run of rainwater from ecosystem. Tomorrow it is not raining and it's completely dry. And this is technology which we develop in industry era. Tehát ez egy jó példa arra, hogy amikor esik az eső, akkor tele van vízzel, de holnap után már teljesen száraz, és ez annak az eredménye, ami ott lent látszik, azok az ipari technológiák, amiket a víz elvezetésére kitaláltunk. After historical flood in 2010, we were invited to coordinate government program for restoration of landscape, in prevent to flood, drought and climate, increase climate resilience. Tehát bevonták őket egy ilyen programba ezután. Yeah, and we created a system which was completely diverse, and today we spoke that it's one project cost 120,000 euros, and community was responsible to build minimum 30,000 cubic meter of water retention measures to increase retention capacity on the catastrophe areas. Tehát itt látszik az a terület, amire ma beszéltük, hogy a helyi közösségek, a kormánytól kaptak 100 000 eurót azért, hogy
30 000 köbméter vízvisszatartási kapacitást hozzanak létre. Around this was built capacity, and community decided to implement different technology, different system, and we are around this harvest control and support, and to educate people and sharing information. And the result is a lot of unique solutions. For example, how to stop to run off away from forest road and to harvest to a system. It is and to keep rainwater on the space on the road which you don't need any time. And the result is everything is overgrown. Hát, felmérték akkor, hogy milyen, és persze egy csomót kommunikáltak, konzultáltak, és akkor nagyon érdekes szituációt fedeztek el. Mondjuk úgy, hogy például itt egy erdei út, amin, hogyha a víz ott marad, és a vizet az megtartja, akkor a vegetáció azon túl felnő, és hát arra semmi szükség nincs az úton erre. And this system was developed in 2010 to 2012 in 480, I think 7 communities. And after 2 was stopped because this new political reality stopped everything. But many people to prolong this activity, like yesterday we see, and to protect and to initiate another progress. Tehát 400 valahány ilyen projektet indult el, és hát egy idő után ezeket leállították, ezeket a projekteket. And here is another this quite very interesting project, very small, 27 hectares of some ownership of lands directly on the damaged landscape from last regime, how was completely devastated, and every rainwater was harvesting, and just now it is growing new paradigm of a damaged landscape. Tehát ez egy érdekes projekt, 27 hektáron a tulajdonosok a régi rendszerben tönkretett tájat, hogy repüljenek. Yeah, and this is about funny story about horses. That we are finished to building this small water depression, and this horses coming very fast, and to was, I think it is communication was quite interesting in feeling when this horses coming to give now feedback about to thank you. Tehát ez egy érdekes történet, hogy amikor azt a kis tavat csinálták, és megtelt vízzel, akkor a lovak nagyon gyorsan oda mentek, és az volt az érzésük, mintha megköszönnék ezt az ajándékot, amit ők kaptak ott. And it's in 2021 was here in whole Slovakia was a really dry year, and it is quite curious that it is a lot of farmers in Slovakia have problem with food for animals, but here was completely rich grasses, because with recycling water of the system was create good condition for growing, overgrow everything. Okay, and it is funny story from 2021 that was in Slovakia, was a very dry year. Szóval 2021-ben egy nagyon száraz évük volt Szlovákiában. And it's every farmer had a lot of problems with food for animals, and here was snow, and this guy from small place and sailed to another farmer. Okay.
Tehát óriási probléma volt a takarmány előállítással emiatt, a szárazság miatt, és nem volt elég a gazdáknak, kivéve ennek a gazdának, olyan szinten, hogy ő el is adott szénát. And we had a lot of discussion why, because it's about this creation of microcycle system, and from, how to say, it's János, Rossa, jak sa to vykomenuje? Harmat. And daily on the condensation of from humid creates annually about 50 to 80 millimeters of having of new water. And we forgot for that because it's just now it's whole Slovakia has no harmat. Szóval a titok egyik oka, vagy hogy a harmatnak a szerepe annyival több csapadékot juttatott a talajba, hogy ilyen termékeny volt. Which means if you are need to irrigate system, you need pay energy and to make services and so on, but it is some basis is auto-regulation of microcycle. It is water from how to say, János, zadarmo. Ingyen, yeah. This is about it is you not need pay to new water because it's. And this is every cubic meter produce, if you have, produce around 3 kilograms of biomass, vegetation, yeah? And 3 kilograms of biomass, you have carbon, yeah? Which means it is every kilogram of biomass have 0.4 kilogram of carbon, and its source for that it is CO2. And CO2 you have in atmosphere, you have water, which means photosynthesis. Oké. Photosynthesis, you know. Yes, I'm sure. No, arról beszélt, hogy tényleg ezeknek a mikrociklusoknak a fontossága, hogy ezeket újraindítsuk, mert ezek ilyen ökoszolgáltatásokat nyújtanak, és hogy ahelyett, hogy az öntözést kialakítanánk, ami csomó pénz, energiát kell belefektetni, hogy az öntözőrendszer működjön, ehelyett a természetet használjuk teljesen ingyen, hogyha visszaállítjuk a természetes egyensúlyt, és akkor, hogyha a nedvessége visszatér a talajnak, akkor, ha jól vettem ki a számokat, 1 köbméter víz, az 3 kg biomasszát állít elő, és akkor ez szenet is jelent, igen, és akkor a körforgás az anyagoknak. Every kilogram of biomass need 1.4 kg CO2. Szóval 1 kg biomasszához 1,4 kg 1.4 kg CO2. Yeah. Szóval 1 kg biomasszából 1,4 kg széndioxid. And in kilogram of biomass, dry, it is 0.4 kilogram of carbon. És hogy egy kilogramm biomasszának 0,4 kilogramm szén a tartalma. Because it's very simple, it is photosynthesis. A fotoszintézis. And I am not a biologist, environmental, I am engineer guy, technocrat, but I'm understanding of photosynthesis, how is important for our sustainability and good condition of the nature. Igen, tehát a fotoszintetizálás nagyon fontos a természetnek az egyensúlyának a kialakulásához, és ezáltal, hogy a biomassa előállítással hozzájárulunk az egyensúly visszaállításával, ezzel ugye több szenet köt meg az adott terület, és ezzel a kicsit a klímaváltozás ellen is tudunk találni. And this water which are done just now run away is your loss. This is important message. Sorry? Water which are run away from the landscape, it is loss from your economy. Igen, tehát ugye az a vizet, amit nem tartjuk meg és ami kiszalad a tájunkból, az igazából gazdasági veszteséget jelent előbb. Which means it is if you keep on the space on ecosystem, you are
rich guy. Tehát, hogyha ehelyett viszont visszatartod a fizetésed, az ökoszisztémát jó egyensúlyban tartjuk, akkor ez a saját anyagi hasznunkat is szolgálja. On which whole concept we create this global action plan for restoration of small water cycle, and we published and presented in 2015 in Boston in US. 2015-ben publikálták ezt a tanulmányt, egy globális, egész világra kiterjeszthető akciótervről, amit Bostonban, az Egyesült Államokban jelentettek meg. Why? Because it's about reality, which is, for example, Botlak. It is one tributary to Tisa. It's catchment area in Tisa river basin, and it is look about reality, yeah, and which means it is whole problem is about prolonged period without rain, and this is important to understand. If you lose water from the system, it is prolonged period without rain. Szóval, tehát a valóságról, ez a Bodva folyó, 2022-ben a Bodva folyó a Tiszának egy mellékága, és hogy ez a valóság, és hogy azt próbálja mondani, hogy ha engedjük a vizet a tájainkból kifutni, akkor ez igazából a saját csapadékmennyiség csökkenéséhez is jár. And your perspective, if you no water, no nothing, no life, no economy. És ha nincs vízünk, akkor nincs semmi, nincs élet. We are speaking that we have water is life, but only it is like marketing, not in reality. Tehát mondjuk, hogy a víz az élet, de sokszor sajnos ez csak egy szlogen, és nem is gondoljuk komolyan. And in 2018 we developed this model, which is about this all water paradigm. It is concept of water, all water paradigm which is channelized with a river and after to build water reservoir. And you have stress for people, nature, food, energy, tourism, and climate system, and so on. A lot of stress. Tehát 2018-ban kidolgozták ezt a modellt, ami összehasonlítja a régi vízügyi paradigmát az újjal, és a régiben igazából a cél az a víztől való megszabadulás volt, ami igazából egy csomó stresszhez vezet az emberek, a természet, az élelmiszerellátás, energia, akár turizmus terén. Because it is all water paradigm is go away rainwater from forest, from agriculture, from urban zone, from road infrastructure, and it is this blending of nature which are lost water and this water which are lost from our ecosystem which is accumulate and to contribute to sea level rise. Szóval ez a régi vízügyi paradigma, ez igazából, tehát a cél, hogy megszabaduljunk a víztől, az erdőkből, a mezőgazdasági területekről, a városi környezetből, az útinfrastruktúráról, mindenhonnan meg akarunk szabadulni a víztől, és esetleg ilyen nagy víztározókban őket összegyűjteni, és igen. And it's not sustainable solutions. Yeah, and if water run away, and after that the CO2 in the atmosphere overheat, it is increase heavy rain and stop soft rain. Tehát ez a vízelvezetés ezekhez az extrém eseményekhez vezet, tehát sokáig nincsen csapadék, aztán pedig egy nagy csapadék leesik. And this project on the right side, it is about the implementation new water paradigm to keep rainwater on the land in forest, agriculture, urban, road infrastructure. This is sustainable solution, and you are rich guy from everything. És ezzel szemben pedig az új vízügyi paradigma, amit ők támogatnak,
az pedig ezzel szemben az, hogy megtartsuk a vizet, ahol lehetség, az erdőben, a mezőgazdasági területeken, a városokban, mindenhol, ahol az a víz leesik, és ezáltal egy egyensúlyi helyzet alakuljon ki, és ez egy fenntartható megoldás, és valójában a gazdasági jóléthez vezet. Milyen is ez a víz stressz, ez amit említett, ez a water stressz. Ez az ajánlat és a szükség közötti arány. Tehát akkor vagyunk egy stressz helyzetben, hogyha többet igényelünk, mint amennyi van, akkor stresszelben vagyunk. A vízzel is így van is. Mi azt hiszük, hogy nekünk ott Erdélyben, a Székelyföldön milyen jó helyzetben vagyunk. Most megjelent egy ilyen water stress indikátor, Európáról egy ilyen térkép, és sajnos pont Erdélynek az a keleti fele, az kb. Ott vagyunk, mint Görögország, amiről úgy tartjuk, hogy milyen száraz. Tehát erre nagyon oda kell figyelni, és ezek a tudományos mérések, ez azért nem hülyeség, azért megvan ennek az alapja, és ezek az indikátorok, ezek reális valóságot tükröznek. Yeah, and it's this model we are trying to implement on the Košice region and one research from European project for Syn for Nexus, and we developed this concept. It is quite interesting how to make holistic approach for regenerative nutrition. Tehát egy ilyen európai kutatási projekt keretében kidolgozták azt a holisztikus szemléletet, tehát ami az egészet nézi, és nem csak szektoriálisan, mert jelenleg a látásmódunk a szektoriális. Megoldjuk, erre menjünk közben, aztán, hogy letaposunk mást, azzal nem törődünk, de pont ennek a lényege az, hogy egy ilyen holisztikus szemléletről. Yeah, this is important to understand. With rainwater runoff, it is decreased. Here is decreased, which means it is decreased, and with water not runoff away to sea, but to vapor to atmosphere. This is extremely important to make full effect, and because every cubic meter which are vapor to atmosphere consumes of 700 kWh of solar energy. Tehát látjuk a baloldal ábrán, ottan elvezetik a vizet, és az úgy valahogy lemegy a tengerbe, a jobb oldalon pedig nagyon kevés víz vezetődik el, hanem a légkörbe elpárolók, és a párolgás az hőt von el, tehát ez nagyon fontos a hőmérséklet szabályozásához, mert minden köbméter víz 700 kW napenergiával megfelelő energiát jelent. And for understanding it, one family in Slovakia annually consumes around 3000 kWh of energy. Tehát ahhoz, hogy összehasonlítsuk, hogy ez mit jelent, tehát Szlovákiában egy család 3000 kWh-órát fogyaszt, energiát fogyaszt, tehát itt egész komoly energiákról van szó, amit elveszítünk. With water which are not runoff away to sea, but vapor to atmosphere produce photosynthesis support and capture of CO2 and to create carbon and to return oxygen to atmosphere. Tehát ez tulajdonképpen a szénciklushoz járul hozzá, mert elpárologva, tehát vizet bocsátva a rendszerbe, támogatja a fotoszintézist, szént köt le, és ezáltal támogatja ezt az egész And that is your landscape is overheat about 5 degrees in summer. It is not the result of CO2. It is the results from overheat from dry lands. Igen, hát ez most egy érdekes dolog, és ebből a kutatásból jött ki, hogy ha nyáron 5 fokot emelkedik a hőmérséklet,
az nem a szén-dioxid hatása, hanem a száraz talajnak a hatása, mert a száraz talaj az felmelegszik. And important is it's not heavy rain produced, but soft rain. And why? Hát ez egy érdekes dolog, hogy a második esetben, ellentétben az első esettel, amikor viharok, meg ilyen nagy mennyiségű eső egyszerre leesik, itt ilyen lágy eső, tehát egy ilyen nyári, szóval hogy mondjam, egy ilyen lágy, igen, egy ilyen szemerkélő eső esik, aminek van ideje beívódni a földbe. Experts saying, oh my gosh, it's prolonged period no rain. And why? Because it's lost water from small water cycle, which are recycling every 8 days, is no water. Yeah? Tehát itt amikor a szakértők mondják, hogy nincs víz, akkor miért nincs víz? Hát azért, mert a kisvízciklusban 8 naponként fordul meg a víz, nincs víz. Tehát nincs, ami ebben a kis energiájú ciklusban mozogjon. And its water is from big water cycle is recycling 3 months average. Tehát a nagy vízciklusban ott általában 3 havonta tér vissza a víz. I will try to explain to you on the case on Valencia why, for understanding. Tehát a nyáron láttuk a valenciai árvizeket, emlékeztek, a tévé tele volt vele, és tudjuk miről van szó, most ezt próbálja megmagyarázni, mi volt az oka. And this is about this cycle economy. It is not about this like only recycling and waste to harvest and to produce another. And this is about a real system how to harvest rainwater, because we calculate on Slovak cases that Slovakia annually lost from small water cycle 250 million cubic meters. Tehát most próbálja az egészet a föld gazdaságának a kontextusában tenni, tehát nem csak azt jelenti, hogy össze kell gyűjtsük az esővizet, hanem ebben a nagyobb kontextusban azt kell megértsük, hogy Szlovákia évente 250 millió köbméter vizet veszít fel. On case of Slovakia, we calculate how much in globally, which means more than 700 cube kilometers annually lost from continent and cumulate to sea. Tehát most, hogyha a szlovák példát kiterjesztjük a szárazföldre, akkor 7 million? 700 kilometer. Tehát 700 000 millió, vagy nem 700... 700 billion. Tehát milliárd, igen. 700 milliárd, igen, ott írja, látszik. 700 milliárd köbméter víz lesz ki tőlük el, ha extrapoláljuk a szlovákiai adatokat. And on the territory of ocean, it is annually increasing 2.1 mm annually. Tehát a jelenlegi körülmények között 2,1 mm-rel növekszik évente a tengerszint. And it's experts saying that it is from iceberg. És azt mondják a szakértők, hogy ez a glecsereknek az olvadásától. And we need to looking on our space, how we have support to run of water from flooding of ecosystem. Hát ehhez képest meg kell nézzük, hogy vérzik el az ökológiai rendszerünket, hogy folyik el a víz a rendszerből. Yeah, and this concept it is invest money only 1% from global GDP. In one case, create more than 100 million jobs in globally. Tehát, hogyha ebbe a gazdasági kontextusban helyezzük, hogyha 1%-át
fektetjük be a gazdaságnak, akkor 100 millió. 100 million jobs. Tehát 100 millió munkahelyet teremtünk. Tehát ha a GDP-nek 1%-át fektettünk be, 100 millió munkahelyet teremtünk. And consume more than 50 billion tons of CO2. És 50 millió tonna széndioxidot spórolunk. 50 billion. 50 milliárd. And it's from this it is increase of provial increased annually 300 billion US dollars. És hát ez a gazdaságot 300 milliárd dollárral dobná meg. And create a lot of water, create of decreasing of production of sensible heat and production, and increase latent heat and make full effect. Tehát egy csomó hatása van, csökkenti a felmelegedést, hűtő hatása van. And its decrease of sea level decline more than 2 millimeters annually, and decrease decline of temperature 1 degrees annually. Tehát évente 2 mm-rel csökkenteni a tengerszintet, és 2 fokkal csökkenne a átlagköbesség. And this concept is possible to create a global level, continental, national level, regional level, and community level. Yeah, it is possible to really calculate the same model for recycling because water which are run off away, if it's your source for sustainability. Tehát ez egy elméleti modell, amit ha levetítünk, mert nyilván egy ilyen globális elméletet, ezt nagyon nehéz lenne életbe léptetni, de ha lebontjuk a közösségek szintjéig, tehát le lehet bontani kontinensek, országok, közösségek, de azt fontos megérteni, hogy a közösségek szintjére le lehet bontani, és akkor körülbelül arányosan ki tudjuk számolni, hogy mennyi haszna lehet ebből a közösségnek. Yeah, and we presented this concept on the United Nations conference 2 years ago, and I think I have one for you, maybe for Sylvia. This is white paper or for you guys, and on the website it is. Tehát ezt bemutatták az ENSZ konferencián 2 évvel ezelőtt, és ez a dokumentum, ami összefoglalja ezt. Egy példát tud nekünk adni. And this is it is really important to understand water on the nature, consumption of solar energy to vapor water to atmosphere and make full effect. If you have not water, this energy transformed to sensible heat and may overheat, it is a heat island. Tehát látjuk a jobb oldali képen, hogy ha víz van, akkor az energiát leköti, és a légkörbe egy hűtő hatása van. Tehát a növényzettel, igen, tehát egy szabályzó hatása van. Míg hogyha nincs növényzet, meg persze víz, mert a víz, a növényzet az összefügg, akkor a bal oldali ábrán látjuk, hogy akkor meleget sugárhoz vissza a légkörben. And for better understand, because we know that it is scientific design, but here is increased temperature, and here is decreasing. And it's scientific decided that it is from greenhouse. But forgot for physics. How is working physics? Tehát látjuk, hogy ott bizonyságban növekszik, és az üvegházhatásnak látszik az eredménye, néhol valamikor csökken. De hogy működik ez krízis esetben? Az a kérdés, hogy And this is important to understand. If you have good condition of water on the nature,
with solar energy on the contact of ground, consume, push to vapor water to atmosphere, and consume of solar energy and transform to latent heat. Latent heat is blue, and it's small level of sensible heat. And with energy, it is we see water on the sky and on the clouds. And after condensation, with energy, it's spread. It is changed on the sensible heat. Tehát itt két fogalmat vezet be, az érzékeny hő és a látens hő. És itt látjuk, hogy ha víz van, akkor az a nagy része a látens hőnek a felhőbe elnyelődik, és csak kis része megy tovább. And if you change of good condition of water and lost water from ecosystem is dry, after that with solar energy cannot consume of a vapor and transform directly on the sensible heat and stay and create this overheat on the troposphere where we are living. Tehát ha nincs víz, akkor ez az érzékeny hő az felmelegíti a troposzférát, és azt a teret, amiben mi élünk. And this lack of water here, it is lack of water on the sky, you know very well. Mert hát ez egyértelmű, hogy a vízhiány a Földön, tehát a rendszerben, az a felhőben is vízhiányt jelent. No water on the ground, no water on the sky, and no rain. Igen. Tehát, hogyha nincs víz a tájban, akkor nincs víz a felhőben, és nincs eső. And this is about bad and good news. For this moment, if we are still decrease of saturate water to soil, it is lost water to vapor, and in water in small water cycle is still smaller and smaller balance in a small water cycle, and the result is growing of extremality and decreasing of precipitation. Hát itt most van egy jó hír, meg egy rossz hír is, tehát hogyha a talajban minél több vizet vezetünk el, akkor ez a rendszerben kevesebb víz lesz, akkor ez a vízciklus egyre kisebb lesz, és az extrém helyzetek növekednek, és melegebb lesz. Which is very bad news and very dangerous. Tehát ez egy nagyon rossz hír. Good news is that if you understand and you are harsh with rainwater to the system and you starting to reverse. Tehát a jó hír az, hogy ez megfordítható. Tehát, hogyha a talajba vezessük a vizet? Hát ha a talajba levezetjük a vizet, tehát ha a talaj beszívja a vizet, akkor magában a rendszerben, a felületek kevesebb víz van, és ez egy ilyen érdekes elmélet. De a növényzet alaphoz nem kerül. Hát a növényzettel kevesebben van az evaporáció, van a transzpiráció, és az evaporáció az sokkal nagyobb mértékű, mint a transzpiráció. Tehát ezért fontos a vízfelületek, tehát nem csak a növényzet, hanem a vízfelületeknek is a léte. On this principle was grow desert on the Sahara, because 5,500 years ago was completely green. And the same case like just now, we are massive scale of desertification, and the result is completely new reality, extremely dangerous for sustainability. It's not about only fashion trend about green infrastructure or blue infrastructure, it is about reality and life. De hát itt, ha megvizsgáljuk a Szahara elsivatagosodás, akkor tulajdonképpen ennek a folyamatnak az eredménye, és most ebben a valóságban vagyunk, tehát ez nem egy ilyen divat, hogy most beszélünk ilyen kék infrastruktúráról, meg zöld infrastruktúráról, mert most épp erről divatos beszélni, hanem egy nagyon súlyos kérdés, mert ebben a valóságban élünk. Around this case of starting to building this
small Czech dams. In Tichy Potok, we are deeply understand about this reality for perspective and where we are just now and what we can do to be enough. Tehát amikor kezdték építeni a Tichy patakon ezeket a vízlépcsőket, akkor már ennek az elméletnek a gyakorlatba ültetését, tehát megértették ezt az elméletet, és ennek a hatására kezdtek el cselekedni. And how is growing this overheat? Is it your community or in Arabian Peninsula or Iberian Peninsula or Italy or Greece and everywhere? It is about this reality. Look about this. This is Iberian Peninsula. And it is so far, it is completely dry. It is very massive sunshine intensity flow to ecosystem. Tehát ez a helyzet, ez mindenütt előfordul, és mindenütt érvényes, és itt most egy példát hozott az Ibériai félszigetről, Spanyolország, Portugália, ahol látjuk, hogy nagyon sok napsütés van, és ez az eredmény, ezek a görbek. Look about this Bilbao, it is about 1620 hours of sunshine, and in Malaga is 2900. It is how is differences in massive intensity of heat to ecosystem, which are completely make extremality of heat. Tehát itt látjuk a különbségeket, hogy Bilbaóban és Malagában mekkorák a különbségek, és ezért is jelentkeznek ezek az extrém. And it's why I'm speaking about this, because look about this precipitation. Look in Bilbao, this is summer, yeah? Quite relatively is good condition of raining in summer, but in Malaga is no rain. How is possible it is close to sea? And expert is saying that it is water is vapor from ocean and to create a new reality. Tehát ez egy érdekes helyzet, mert látjuk, hogy Bilbaóban mennyi eső esik, és nyáron, és Malagában szinte semmi, és akkor azt kérdezzük, hogy lehet, hogy hát ott van a tenger, és akkor ott az párologna, és elméletileg ottan eső kéne legyen, és mégsem. This is Valencia, which was catastrophic in October last year. Ott van Valencia. And it's how is possible that it is increasing of temperature is completely lost of precipitation because overheat. It is heat bubble and physics. It is with this heat. It is blocked to flow humid air to inside of continent because it's overheat. Because second thermodynamic view saying source. Heat is growing from source, spread from inside to outside. Igen, tehát az van, hogy a terület túlmelegszik, és hát a termodinamika második törvénye alapján a hő az terjed. Yeah, and which means it is one, and second, it is of the autumn. It is if you have completely dry landscape and it's sunshine into the southern hemisphere, it is dramatically decreasing temperature of landscape because it's dry, and in this moment its ocean is more overheat like the landscape of the peninsula, and the result is after that it's suck of water from atmosphere inside and create catastrophe. Igen. Tehát itt az érdekes, hogy egy adott pillanatban az óceán felület az melegebb lesz, mint a szárazföld felülete, tehát hogy hívják ott a nedves levegőt, ami még ott van, még azt is elszívja. És összegyűjts, akkor ez okozza ezeket a katasztrofális helyzeteket. And it's, you know that it's Algeria. Algeria is something here. And it's last 50 years,
was temperature in summer period in Algeria was growing 5 to 7 degrees Celsius in desert. Yeah? Tehát ott egy kicsit lenne ebből Algéria, és akkor mi beszélünk másfél fokokról, de hát ott 6-7 fokot emelkedett nyáron a hőmérséklet. Which means from year to year is more overheat, and result it is extreme and extreme and extreme. Tehát szélsőségesebből szélsőségesebb helyzetben. And solution is very simple. It is necessarily reverse because it is water on the autumn. I can do harvest on the ecosystem and to make cool effect and to stop to dramatically decreasing temperature and increasing. Tehát a megoldás az egyszerű, megnéz ki, lehet, hogy gyakorlatilag nem olyan egyszerű, tehát az őszi esőket, azokat vissza kell tartani, és akkor megakadályozzuk ezeket az extrém jelenségeket. And it's another group was Professor Michal from Valencia, and sorry, he died last year in January. And we, on the case from his knowledge, simulate, modulate what is mean, how this is reality just now about precipitation. Yeah, and we are trying to modulate what will be how it was raining in, for example, 1,000 years ago. And this is look about this reality was massive. Raining was in summer, which is in summer you need a lot of water. Just now if you're looking to Spain, oh my gosh, it's completely damaged landscape. Tehát egy valenciai professzor, aki ezeket a jelenségeket tanulmányozta, összehasonlította a mostani csapadékot Valenciába és az 1000 évvel ezelőtti csapadékot, és akkor azt mondja, hogy hú, hát hogy lehet ez, hogy annyira tönkrement ott a táj az Ibériai félszigeten. With return water to a slow water cycle is growing of precipitation and make full effect. Tehát a víz visszatérése a kis vízciklusba, az hűtő hatása van. Tehát lehűti a... It is very simple. Air condition, more biomass, more food, more biodiversity, carbon sequestration, recycling of nutrients and water, employment and economy development. Tehát látjuk, hogy nem csak egy hatása van, hanem nagyon sok, tehát egyrészt a légkondicionált, a hűtőhatása, a biomassa, több táplálék, akkor a biológiai sokféleség növekszik, a szénlekötés, akkor a víz és a tápanyagoknak a reciklálása, munkahelyeket teremt. Kérdés, hogy valami negatív hatása van-e? Yeah, and it's we develop this like I am technocrat and we develop this water rotor. And what is mean water rotor? It is not only about water, how to have water on the water reservoir and to distribute to irrigation, to water supply for industry and so on, and working for energy. But it is very simple solution. Water rotor means this is rotor. And this rotor needs to eat sun, rain and CO2. This is photosynthesis. Tehát ha mérnöki szemlélettel nézzük a kérdést, akkor azt mondjuk, hogy hát ez egyszerű, mert itt vizet összegyűjtjük, csapokon elvezetjük, és szabályozzuk, kormányozzuk a vizet, tehát mondják vízkormányzás, tehát kormányozzuk a vizet. De itten, ha megnézzük a különböző pontokat, is mindent a nap mozgat. A fotoszintézisen keresztül a nap mozgatja ezt az energiát. And 200 years we are still pushing
rainwater, go away, go to sea, go outside from our space, because there's now, I don't need you. Igen, és mégis ennek ellenére azt mondjuk, hogy nincs szükségünk a vízre, hanem elengedjük a... And this photosynthesis is smaller and smaller, and its fabric, it is here. Tehát ez mind kisebb, és hát ez a gyár, tehát ez ami működteti az egész rendszert, ez egyre betegebb. Which means if you return water to a system and starting to growing, regenerate photosynthesis, natural sources around this is starting to develop natural human sources, technology sources, money, information sharing, and it is everything is sustainable. Tehát ha visszavisszük a vizet, akkor tápláljuk a rendszert, és akkor a rendszer egészét, ami a gazdasági rendszertől, az ökológiai rendszerhez mindent táplálni. Yeah, and this picture is again for understanding about this drug, scope run of the day, and this is about result. And just now it is not only a lot of grass, but a good condition for flood protection, biodiversity, and this place, it's, in summer it is a lot of flowers with beans and so on, and it's a butterfly, and it's a good ecosystem, and this is about reality. And this project of 3 hectares cost, what do you think, how much costing? Over 3 hectares. How much? What do you think? 3 hectares, 100 euros. No, it's 1000. it is about 50,000 euros. Which means for every hectare it is about 5,000 euros in a condition which was starting to implement, and it's a lot of this money was returned on, for example, on carbon credit. Twice. De hát itt az a helyzet, hogy valóban látjuk, hogy egy kicsit csúnya mondjam úgy, mert egy kicsit zavart a táj, de a víz segítségével visszatér az élet, és az nem látszik az, hogy ahogy ott nyáron szitakötők, pillangók, virágok, mindenféle van, és egy ilyen hektár, tehát egy hektár ilyen területnek a rehabilitálása az nem is olyan drága, az olyan 5000 euró. Yeah, and it's if you like, we can to visit in Saturday this program. Yeah, Azt mondja, hogy ezt is meg tudjuk látogatni, ha akarjuk bejöttek. Košice, yeah. Yeah, this is last picture is about this from Tiki Photo Brigade, and this guy is this guy, my very good friend. He died, and it's his first Czech band, which he built on the summer camp Blue Alternative. And this is guy from US, he was peaceful volunteer in our NGO, and we built another project on the Blue Alternative in 1996. Who is this? This? What is it? Tehát mondta, hogy ez 96-ban, amikor az első ilyen kis munkákat végezték, akkor ott egy amerikai önkéntes, és akkor kérdeztem, hogy hát ki az ott jobb oldal, hát azt most megismeritek, hogy kiről van szó. 96-ban. Köszönöm szépen for your attention, and if you have some question, please develop. If we have a lot of questions, if you need deeply, or if it is everything is clear, I will be happy. But it is a lot of pressure and a lot of information, very short presentation. For now, thank you very much. Ezután a kép után van egy
Van egy meglepetésem Michalnak, mert ebben a könyvben, amiben összefoglaltam hát ilyen környezetvédelmi problémák, meg ez a vizes kérdéseket, és a vízgyűjtők történetét, meg a vízgazdálkodás európai történetét úgy nagyjából összefoglaltam, és mindjárt megnézzük, hogy hol van. Itt ebben, mert valahol van. Lássuk, hogy hol. Na, meg kellett volna hamarabb keressem, de mindegy, megfogjuk, van időnk. Tegyem fel a szemüvegem, én meg jobban látom. Okay, let's go through. No, wait. So I have a surprise for you. After this picture, in this book I wrote this book about water issues. Yeah, here. About water issues. Please look at this. Who are these handsome guys in this picture? United States. Oh, very fine. So this is history. Leírtam a vízgyűjtő bizottságnak a történetét, meg a vízgazdálkodás történetét, és ebben az egyik érdekes kép, amikor mi ketten részt vettünk Harrisburgban 1995-ben, a Susquehanna folyó vízgyűjtő bizottságának az ülésén. So this is for you, from my side. It's in Hungarian, but János will translate for you. And it's very nice that it's. And here we have our works, what we are doing. This this water retention. Hát ebben megvan, amiket mit csinálunk, ezek a Magyarul van-e? Magyarul, igen. Yeah. And thank you, and it's. Most nem hoztam többet, de ha valaki érdekel, majd otthon majd. We were together in 1996, yeah. 95. 95? No. 30 years. Universal this year in May. In May. Yeah. Thank you, Zoltan. Okay, Yeah. you're welcome. You are returned and again, and we need to prolong our life and to more active for water. Yeah. Oké. Hát ha van valakinek kérdés, akkor most lehet egy ilyen beszélgetés, mert hát ez nagyon koncentrált volt ez a Michal előadása, és maga ez az elmélet, ez hogy mondjam, új a mainstream elméletekhez képest, és egy picit tovább viszi ezeket az elméleteket, és megmagyaráz olyan dolgokat, amit hát a gyakorlatban tudjuk, hogy jó, hogy a vizet jó visszatartani, de itt most megvan az elméleti magyarázata is, és a valenciai, tehát gyakorlatilag a tudomány manapság mindennek tud magyarázni, csak nem mindenre keresi a magyarázatot, mert sok esetben kényelmesebb, hogy most nem beszélünk erről, és bizonyos dolgokat nem is értünk annyira. Azt mondjuk, hogy hú, most mi az 1,5 fok a melegszik, hát az mi az a 1,5 fok, de hát ha meggondoljuk, hogy nekünk, mint embereknek, hogyha 36,7 fokról felmegy a hőmérsékletünk 38 fokra, akkor nem vagyunk betegek? És csak 1,5 fokról van szó, 1 fokról van szó, 1,5 fokról. Hát ugyanígy, hogyha a Földet is, az föld ökológiai rendszerét is egy ilyen organikus entitásnak tekintjük, akkor ez a 1,5 fok nagyon-nagyon sokat számít ilyenként. Van egy kérdés. Tessék! Itt Szlovákiában is a folyók voltak-e szabályozva? Tehát,
télen is, tehát valamikor ilyen harcos voltak-e is, most pedig ugye ki van, hogy gyorsan menjen le a víz, tehát egyenlős szakaszra csinálták. Tehát, hogy voltak, hogy Voltak-e? Tehát le vannak-e szabályozva? The question is if in Slovakia the water regulation, how strong process is the water regulation? How happened? And some activities was oriented to meandering of rivers, but what is extremely important is to manage of landscape directly over catchment areas, to decreasing runoff rainwater to the streams. First step, and after that create better condition to meandering systems. Tehát itt az a helyzet, hogy így is le voltak vágva, de most bizonyos helyeken próbálják ezeket a meandereket újra állítani, tehát vannak ilyen rehabilitációs próbálkozások, ilyen munkák, mert problémákat. Tehát ez a meanderek levágása, ez egy világméretű tendencia volt, és itt, hát annyira nem ismerem Szlovákiában, de Csehországban nagyon jól ismerem, a Moráva mentén, ott nagyon híresek az úgynevezett oxbows, tehát ilyen ökörnyom, mert a meander úgy néz ki, minden ilyen patkó, és hogy ezeket rehabilitálják, és nagyon sok ilyen projekt. Meandering system is oriented only to prolong a flow of water on the stream. But more important, it is danger about desertification process, which is lost annually in Slovakia. It lost about 1% of water from small water cycles. Tehát a meandernek tulajdonképpen az a szerepe, hogy a vizet a folyóban tartsa, tehát hosszabb ideig folyik, de azt mondja, hogy ami veszélyesebb, ez a sivatagosodás, ami egy nagyon aktuális folyamat ez a... De az az eredménye, hogy a víz nincs. Ez az igaz. And we need to increase motivation of forester, farmers and urban planning to change or manage of rainwater on the landscape. Tehát nagyon fontos, hogy az érdekelt feleket, az érintett feleket motiváljuk, hogy a vizet ott tartsák a tájban, és hát ezt különböző módszerekkel lehet megoldani, és a helyzet az, hogy most van egy ilyen irányzat, hogy hagyjuk szabadon folyni a folyókat, és ahol ezt megteszik, az nagyon jól működik. Itt az én könyvemben is le van írva egy eset, szintén a Moráva mentén, ahol egy Szlunyákov nevű helyen, ott egy kb. 5 km hosszú parkszakaszon, úgy, hogy a folyó bal oldalán és jobb oldalán is egy 500 métert kivontak a mezőgazdasági forgalomból, hagyták, hogy a folyó a meandereket visszaalakítsa, és 10 év alatt nagyon szépen visszaalakult. Tehát a természettel, ha együttműködünk és hagyjuk a természetet dolgozni, akkor van esély. And it's this research which we published quarter century before, just now it is official authority saying the same, but lost 25 years. Igen. Tehát ez van, hogy amit a tudományos világ, meg mi is mondtunk ezelőtt 25 évvel, most a hatóságok azt mondják, csak 25 évet elveszítettünk. And this is about problem because we are very conservative, and with conservatism it is really create prolonged period, and around this process is more and more dry lands. And it is Slovakia was in history a rich country for the water, and just now is nothing. We are heat like in India.
Tehát az egyik probléma az, hogy ebben a kérdésben nagyon konzervatív szemléletünk van, és hát ezt a víz elvezetési módszert, ezt még mindig folytatjuk, ha bár nem lenne szabad, és Szlovákia, mint ahogy mi is, valamikor gazdag volt vízbe, tehát egy olyan ország volt, ahol nem volt probléma a víz, nem is jelentett különösebb problémát a vízhiány. És most pedig olyan állapotok vannak, mint Indiában, azt mondjuk. And it is necessary to build capacity from up to down. It is about legislation tools, and these legislation tools need to orient it to protect water on the system, not only water which we are see, and from bottom to up on the local communities and to building capacity to starting on the community level to protect our perspective on sustainability. Tehát itt most egy olyan helyzetben vagyunk, hogy a helyi közösségeket kell valahogy meggyőzni, vagy rávenni arra, hogy erre figyelmet fordítsanak, és hogy a víz megtartási módszereket, tehát ahogy mondja, ilyen building capacity, tehát ilyen képességeket kell fejleszteni, úgymond ez egy ilyen nagyon divatos kifejezés, de tulajdonképpen erről van szó, hogy meg kell tanítani ezeket a helyi közösségeket, hogy ebbe az irányba menjenek és hogy ezzel foglalkozzanak, mert ha jó szándék megvan, akkor már egy lépés megvan, de ahhoz kell egy kis technikai tudás is, és akkor ez az úgynevezett kapacitás, amikor megvan a szándék is, megvan a tudás is, és akkor készen áll az ember, vagy a közösség, vagy az illető feladatot végrehajtson. And we just now have quite a relatively good impact on the European communities, especially about, for example, 2 weeks ago we were on the high-level meeting about water in Brussels. Hát most úgy néz ki, hogy Európában elég fogékonyak erre, és mondja, hogy ezelőtt 2 héttel volt egy magas szintű találkozó Brüsszelben. And it's if I'm really thinking, for example, for my grandkids, I am a really disappointment for perspective, because it's maybe 10 years, 20 years is nothing. Completely will be dangerous situation. Azt mondja, hogy nagyon aggódik az unokáiért, mert 10-15 év múlva már nagyon súlyos lesz a helyzet. And we need to act and mobilize on the, and please, if you have impact on your community and to decide to helping to reverse system, will be nice, and we are open to helping for you. Hát azt mondja, hogy nagyon fontos a helyi közösségeket mobilizálni ebben a kérdésben, és hogyha itt hát nyilván ha itt vagyunk, akkor létezik ez a szándék, de ő azt mondja, hogy ha itt tovább akarunk lépni, akkor szívesen segíteni. And I am satisfied with Zoltán, with Sylvia bring you to Slovakia to listen, and it's that if you are satisfied with this idea, please help on your community to create the real solution in practice, not theoretical, in practice. Tehát azt mondja, hogy örvend, hogy itt a társaság itt van, és hát, hogy nem elméletbe kell, hanem a gyakorlatban kell ezt csinálni, és minél hamarabb neki kell fogni, mert ne vesztegessünk el több időt a közösségek szintjén. Nem elég csak akarni, tenni. Erről van szó. Not enough to want, you have to do. Yeah. Említette, amikor felsorolta a vízvisszatartás előnyeit, az utolsó pontban volt egy kérdőjeles kijelentés, hogy és a hátrányai, na tudna-e hátrányokról pár szót mondani? We can tell something about disadvantages
negative effects there are, or just as a poetic question? Yeah, it's and it's some big problem is about a lot of money just now in Slovakia flowing to water retention measures, but people don't understand why and what is and how to necessary to be honest. Tehát, hogy egy csomó pénzt ebben most befektetnek az egyik hátránya, de az ember nem igazán értik, hogy ez miért van. I try to explain you about to understanding about this where we are just now and what is about to link between you guys and water and how we have impact for that. And where we decided in a lot of mistakes in past. Hát igen, ez, hogy lehet a múltban elkövetett hibákat javítani, de ha már negatív hatásairól beszélünk, akkor hát az a helyzet, hogy ezeket a mocsarakat annak idején nem véletlenül csapolták le, hanem azért csapolták le, mert egy csomó olyan programot volt, például szúnyogokat, meg területet, ami nyilván abban az időben előny volt. Viszont az a helyzet, hogy ha megnézzük például, mit tudom én, a szúnyogokat, azok hatalmas mennyiségű biomasszát vesznek ki a vízből, és hogyha a fecskék megeszik, tehát hogyha egy egészséges rendszert tartunk fenn, akkor ez része a rendszernek, tehát nincs tökéletes rendszer. Tehát az ember eddig próbálkozott a természetes rendszertől minél távolabb menni, mert a természet veszélyes. Tehát mi tartunk ilyen környezetvédelmi programokkal, diákokkal, és hát a mai gyerekek azok félnek kimenni a természetben, hogy ott van a medve, ott van a kullancs, ott van a darázs, ott van a légy, ott van a szúnyog, de veszélyes, inkább maradjunk benne a házban. De az a helyzet, hogy a természet nélkül nem tudunk élni, tehát ezekkel a természetes rendszerekkel valahol együtt kell élni, és a másik az, amiért tulajdonképpen lecsapolták ezeket a vizes élőhelyeket, hogy területet akartak nyerni. De ha megnézzük, hogy ha egy alkalmazkodó gazdasággal hogy lehet ezt a területet jól kihasználni, akkor az előnyeit látjuk, mert az volt, hogy miért kellett lecsapolni. Mert amikor mindig ilyen indikátorokkal beszélünk, milyen indikátor, egy időben az egyik gazdasági indikátor volt, hogy mennyi gabonát termel egy ország. És akkor mindenki gabonát akar termelni, és akkor például itt a nyáron mentén, ahol az árvíz után, miután elment az árvíz, az iszapba el lehetett ültetni a zöldséget, viszont a gabona, az őszi gabona, aznak egyáltalán nem volt jó. Tehát akkor le kellett csapolni, és ez nagyjából minden területen így zajlott. Tehát azért csapolták le, hogy területet nyerjenek. Viszont itt most az új paradigma, tehát az új megközelítés szerint olyan gazdasági tevékenységeket kell kitalálni, ami alkalmazkodik. Lehet gyümölcstermesztés, lehet állattenyésztés, és hallgazdálkodás, az is lehet. Tehát a különböző intézmények, azok együtt kell működni, beszélgettük itt a kollégákkal, hogy voltak ilyen nagy vizesülő rehabilitációs projektek Romániában, a Szeret mentén, akkor volt a Maros mentén, egy mind katasztrófa csőd volt, mert öncélú volt. Tehát ezeket a területeket megvették, mint tudom én, 100 hektárt megvettek, és akkor azt ott elárasztották, és úgy mi van ott, milyen mocsaras, mi van ott azon a területen. És a végén fel kellett adják, mert a helyi közösség nem fogadta el. Tehát itt a helyi közösséggel kell ezeket a területeket együtt. I explained why were drained these wetlands in Romania. Were some experiences to renaturation by the authorities, but were always big areas, and the authorities want to buy, to own this. But it's not possible to have
wetland just for wetland. So we need to combine with economical possibilities with the local communities. Yeah, and it is important to understand it is not goal. It is not to build, for example, wetlands or check dams or pond, but to harvest water on the system. And because with water, it's starting to motivate everything: life, thermoregulation, fertilizing, microchemical, biological process, and so on, and create rain. Which means it is an indicator. It is a lot of mistakes which are on the government level in Slovakia just now. It's created. How many check dams you are built? How many ponds you are built? But it is not important. Important is about to water, how much water you are. It is content. It's not about formal, and it's and people around it don't understand. If you need build some form, you don't understand why, and after that you create a lot of mistakes. Tehát This is important. nem öncélúan kell, nem csak azért csinálunk ilyen fedéklépcsőket, hogy csináljunk, hanem meg kell érteni a célt, hogy miért csináljuk ezeket, és akkor a célnak megfelelő eszközöket kell ott kiválasztani, mert hogyha csak az eszközt nézzük, hogy most itt tudom, építsük 300 fenőküszöböt, akkor nagyon sok hibát lehet elkövetni, és itt hát el is követünk, tehát például mit tudom, a hallépcsőket, csinálunk hallépcsőket. Tehát olyan hallépcsők vannak a legtöbb helyen, hogy ott még sétapálcával se tud felmenni az a hal, mert egyszerűen nem alkalmas, de hát kell a hallépcső, mert az a hülye Európai Unió kéri, hogy legyen hallépcső, akkor csinálnak hallépcsőt. Én még normális hallépcsőt nem láttam Romániában, ahol tényleg egy normális hal, nem egy akrobatta, nem egy valami speciális képességekkel rendelkező hal felúszik, hanem egy normális hal, ami biztosítja az úgynevezett longitudinális konnektivitást. Itt ez lenne, hogy ne fragmentáljuk a folyókat, hanem az élővilág az végig tudjon járni. Úgyhogy ez egy nagyon fontos, nagyon lényeges, amit mondok most, hogy nem öncélúan kell ezt csinálni. Nem a cél a víz viszontartás. Persze, tudjuk, hogy mi a cél, és akkor a célnak a függvényében kell, hogy vízviszontartás egy elvi cél, de hogy hol, mennyi kell, milyen módszerrel, ezt nagyon kell. And for example, we are close to philosophy, but it is necessary to think on the framework. For example, this room, it is value of this room. It is not on the walls of this room, but space which are this wall create. This is important. And you know, if you are good feeling, it is great, and it is your feeling is not dependent on the wall. Yeah. On the space which you are creating, and the same is in nature, and it is about we forgot a lot of contents we lost, and we are strongly oriented to formal, and we are creating a lot of misunderstanding, and the result is really still problem which is growing. We are speaking about how we are society which are fascinated and so on, we are flowing to cosmos, but we don't understand real life. Hát, itt az a baj, hogy a formának túl sok jelentőséget tulajdonítunk. Tehát itt például ebben a szobában nem az a lényeg, hogy falak vannak, hanem az a lényeg, hogy mi ebben a térben, tehát egy teret biztosít nekünk, amely jól érezzük magunkat. És elmegyünk a kozmoszba, meg egy csomó olyan dolgot csinálunk, ami megcsinálhatjunk, mert most már tényleg a tudomány a lehetetlen határait súrolja sokszor, lehetetlen határait súrolja, de nem értjük meg az élet lényegét, tehát az igazi problémákat, azokat nem értük meg, mert technikailag az ember nagyon sokat fejlődött, rengeteget fejlődött, de szociálisan ugyanott vagyunk, mint az ókorban, ugyanazok a társadalmi
szokások, berendezkedések, semmi újat azóta nem találtunk fel. Míg technikailag minden 20 évben valami új megjelenik. Oké, még valami kérdés, ha van? You are tired from my... Akkor köszönjük szépen, akkor Michal is a pizzát megeheti. Michal, you can eat the pizza.